Létezhet-e kezdet nélküli világegyetem? A világ, ahol nincs első nap, csak ciklusok? Üdvözöllek a NetTanár csatornán. A mai napon a világegyetem lehetséges örökké valóságáról fogunk beszélni. Arról, hogy vajon volt-e kezdet, kell-e kezdetnek lennie, és egyáltalán mit értünk kezdet alatt. Kérlek, tarts velem, aztán beszélgessünk róla a komment szekcióban. Kezdjük egy igazán alapvető, sőt talán a legősibb kérdéssel, amit az ember valaha is feltett. Hogyan kezdődött a világegyetem? Vagy lehet, hogy nem is kezdődött. Gondolj csak bele, a legtöbb történetünknek van eleje, a napnak van hajnala, az életnek van születése. Szóval természetesnek tűnik, hogy az egész világ mindenségnek is van egy kezdőpontja. De lehet, hogy ez csak a mi emberi szemszögünk korlátja. A modern tudomány több mint 100 éve azt mondja, volt egy ősrobbanás. Egy pillanat, amikor minden, amit ma látunk, galaxisok, csillagok, bolygók, sőt maga a tér és az idő is egyetlen rendkívül sűrű és forró állapotból tágult ki. Ez a modell lenyűgözően jól illeszkedik sok megfigyeléshez. Például ahhoz, hogy a galaxisok távolodnak egymástól, vagy hogy az egész égboltot beborítja egy parányi hideg háttérsugárzás, az ősi tűznyoma. De van itt egy kis probléma, egy filozófiai szál, ami még a legmodernebb kozmológiai modellekben is ott bujkál. Ez pedig az, hogy az ősrobbanás egy szingularitással kezdődik. Egy olyan pillanattal, ahol a fizikai törvények felmondják a szolgálatot. Egy végtelen sűrűségű és hőmérsékletű pont, ahol az idő is úgy viselkedik, mint egy megszakított filmkocka. Egyszerűen nem tudunk rá matematikai vagy fizikai választ adni, hogy mi volt előtte. És hát itt jön az, amit sokan nem tudnak lenyelni, hogy lehet, hogy a teljes valóság valaha semmiből indult. Ezért egyre többen keresnek olyan elméleteket, amelyek kikerülik ezt a kezdeti szingularitást. Olyan modelleket, amelyek szerint a világegyetemnek nincs is kezdete, mert mindig is létezett, és itt jönnek képbe a ciklikus világegyetemek, amelyek azt állítják, amit mi kezdésnek hívunk, az valójában csak egy újabb fordulópont az örök körforgásban. Ez az elképzelés messze nem új. Már az ókori hindu, buddhista, zoroasztriánus és görög filozófiákban is megjelent az a gondolat, hogy az univerzum nem lineárisan halad egy kezdetből a vég felé, hanem ciklusokban, mint a nappalok és éjszakák, a tavasz és az ősz, a születés és halál váltakozása. A világegyetem összehúzódik, majd újra kitágul, meghal, majd újjászületik újra és újra a végtelenségig. Na de várjunk csak, mi alapján hisszük el ezt? Elvégre a tudomány nem mítoszokon alapszik, hanem megfigyeléseken és bizonyítékon. Szóval ha ilyen ciklusok tényleg vannak, hol a bizonyíték? A válasz kissé összetett, és a következő fejezetekben majd kibontjuk részletesen. De most elég annyit tudni, hogy a ciklikus modell nem csak filozófia, hanem komoly fizikai elméletek tárgya is lett. Olyan kutatók állnak mögötte, akik korábban maguk is az ősrobbanás elkötelezett hívei voltak, de újabb problémákkal szembesülve alternatívákat kerestek. És itt kezd igazán érdekessé válni a történet, mert ezek az új modellek nem csak megengedik, hogy a világegyetem örök legyen, hanem meg is magyaráznak olyan rejtélyeket, amiket az ősrobbanás klasszikus változata nem tudott kielégítően kezelni. Szóval lehet, hogy nem volt első nap, lehet, hogy a világ nem elindult valahonnan, hanem csak éppen egy új ciklusába lépett, pont akkor, amikor mi itt vagyunk, és megpróbáljuk megfejteni az egészet. És ezzel elindultunk egy olyan gondolatmeneten, amely nem csak az időről és a térről szól, hanem rólunk is. Mert ha a világegyetem örök, akkor mi a mi helyünk benne? Egy pillanat a ciklusban, egy ismétlődő mintázat része. Erről fogunk tovább elmélkedni. A következő fejezetben azt vizsgáljuk meg, vajon tényleg ennyire tökéletesen működik-e az ősrobbanás modellje, vagy vannak benne repedések. Miért nem magyaráz meg mindent az ősrobbanás elmélete? Lehet, hogy a világegyetem nem annyira egyszerű, mint hittük. Az ősrobbanás elmélete, vagy ahogy szakszerűben mondják, a forró, sűrű kezdet modellje sokáig úgy tűnt, hogy mindenre választ ad. A galaxisok távolodnak egymástól, pipa. A háttérsugárzás az egész égbolton egyenletes, pipa. A világegyetem nagy léptékben homogén és izotróp, szintén pipa. Szóval minek piszkálni, ha úgy tűnik működik. A gondot kezdődik, hogyha igazán belemélyedünk a részletekbe, akkor egyre több furcsaság bukkan fel. Olyan furcsaságok, amelyek nemhogy nem magyarázhatók meg könnyen, de egyenesen ellentmondanak annak, amit az egyszerű ősrobbanás sugallna.
Itt van mindjárt 3 jól ismert kozmológiai rejtély, amit a hagyományos modell nem tud kielégítően kezelni. Nézzük őket sorban, és megpróbáljuk közérthetően kibogozni, miért is jelentenek problémát. Az első a horizont probléma. Képzeld el, hogy a világegyetem két egymástól nagyon távoli pontjára nézel. Mondjuk az egyik a tejútrendszer egyik szélén van, a másik pedig egy több milliárd fényévre lévő galaxisnál. A háttérsugárzás hőmérséklete ezeken a pontokon teljesen azonos, de itt jön a csavar, ezek a régiók soha nem lehettek kapcsolatban egymással. A fénysebesség véges, az univerzum fiatal és a tágulás gyors. Egyszerűen nem volt idő arra, hogy ezek a pontok beszélgessenek és kiegyenlítsék a hőmérsékletüket. Akkor mégis hogyan lehet ennyire egységes az univerzum? Ez olyan, mintha két ember egy időben egymástól függetlenül pontosan ugyanolyan zoknit venne fel reggel, nap mint nap éveken át. Véletlen? Aligha. A második a sík univerzum problémája. Ha megnézzük a világegyetem nagy léptékű szerkezetét, azt látjuk, hogy hihetetlenül sík. Ez azt jelenti, hogy a téridő görbülete gyakorlatilag nulla. Nem domborodik sem kifelé, sem befelé. Matematikailag ez csak akkor lehetséges, ha az univerzum kezdetén az anyag és energia mennyisége hihetetlenül pontos egyensúlyban volt. Ha csak egy hajszányival több lett volna, az egész univerzum összeomlott volna önmagába. Ha meg egy picivel kevesebb, akkor túl gyorsan tágult volna ahhoz, hogy bármi struktúra kialakuljon benne. Ez olyan, mintha egy ceruzát a hegyére állítanál, és az ott maradna tökéletesen függőlegesen, anélkül, hogy eldőlne. Lehetetlenül precíz. A harmadik a mágneses monopólusok hiánya. A fizikai elméletek szerint, ha az univerzum valóban forró és sűrű állapotból indult, akkor abban az extrém környezetben bizonyos egzotikus részecskéknek is keletkezniük kellett volna, például mágneses monopólusoknak. Ezek olyan hipotetikus részecskék, amelyek egyetlen mágneses pólusból állnak, csak északiból vagy csak déliből, nem mindkettőből, mint a megszokott mágnesek. A gond az, hogy ezeket soha sehol nem találtuk meg. Ha tényleg ott voltak a kezdeti forró levesben, hova tűntek? Ez a 3 probléma, a horizont, a sík univerzum és a mágneses monopólusok kérdése nem csupán apró szépséghibák, ezek mély elméleti kihívások, amelyek komolyan megkérdőjelezik, hogy az ősrobbanás klasszikus változata valóban elége az univerzum megértéséhez, és most jön a nagy kérdés, van-e mód ezekre a problémákra egyszerre választ adni? Nos, a válasz egy ideig igen volt, mégpedig a kozmikus infláció nevű elmélet formájában. Ez egy forradalmi ötlet volt, amely új lendületet adott a kozmológiának, és sokak szerint megmentette az ősrobbanás elméletét a saját hiányosságaitól. De mint minden mentő ötlet, ez is hozott magával új kérdéseket és vitákat. És hogy mi ez az infláció pontosan, hogyan működik, és miért volt akkora szám a 80-as években, erről szól a következő fejezet. Miért volt forradalmi ötlet a kozmikus infláció? Egy gyorsuló pillanat, ami mindent megmagyarázhat, vagy mégsem? Néha a tudomány úgy halad előre, mint egy jó krimi. Van egy rakás megmagyarázhatatlan nyom, és egyszer csak jön valaki, aki azt mondja, hé, mi van, ha a gyilkos nem is az, akire eddig gondoltunk? A kozmikus infláció pontosan ilyen fordulat volt a kozmológia történetében. Egy merész, kissé abszurdnak tűnő ötlet, ami szinte varázsütésre megoldotta azokat a problémákat, amelyekkel az ősrobbanás hagyományos modellje nem boldogult. De mi is ez az infláció? Nem a pénzromlásról beszélünk, habár a név megegyezik. Itt arról van szó, hogy az univerzum egy rendkívül rövid idő alatt szinte felfoghatatlan mértékben kitágult. A klasszikus ősrobbanás modell szerint az univerzum szép lassan növekedett a kezdeti forró állapotból. Az infláció viszont azt állítja, hogy volt egy röpke pillanat, egy elképesztően rövid időszakasz a másodperc 1000 trilliomod része alatt, amikor az univerzum hirtelen exponenciálisan megnőtt. Hogy érzékletes legyen, képzelj el egy gombos tűfej méretű pontot, ami egy szemvillanás alatt akkorára fúvódik, mint egy focilabda, vagy inkább, mint egy galaxis. Ez a hihetetlen felfúvódás, ez a szó magyarul remekül leírja a lényeget, hozza magával a megoldást az előző fejezetben említett problémákra. Hogyan oldja meg az infláció a horizont problémát? Nagyon egyszerűen, még ha elsőre paradoxnak is tűnik. Az infláció előtt a világegyetem sokkal kisebb és sűrűbb volt, így a távoli részek még érintkeztek egymással, tudtak kommunikálni, kiegyenlíthették a hőmérsékletet, aztán jött a gyors felfúvódás, és széthúzta ezeket a régiókat messzire,
a mostani megfigyelhető univerzum szélei felé. Így magyarázható, hogy ma ennyire egyenletes mindkét irányban még akkor is, ha látszólag nem volt idejük kapcsolatba lépni. Mi van a sík univerzummal? A felfúvódás, mivel minden irányban arányosan tágítja az univerzumot, elkeni a görbületeket, mint amikor egy gyűrött lepedőt feszesre húzol az ágyon, és kisimul. Egy kicsit görbült világegyetem infláció után már szinte tökéletesen síknak tűnik. És a mágneses monopólusok, az infláció ezeket is kilöki a képből. Mivel a tágulás olyan gyors, hogy az univerzum térfogata sokszorosára nő, a részecskék, köztük a ritka mágneses monopólusok is annyira szétterülnek, hogy ma már alig akad belőlük egy is az egész megfigyelhető univerzumban. És ha ez nem lenne elég, az infláció megalapozza a galaxisok és galaxishalmazok kialakulását is. Hogyan? A kulcs az apró, véletlenszerű kvantumingadozásokban rejlik, amelyek az infláció során megnövekednek és gravitációs magvakként szolgálnak. Ezekből a sűrűsödésekből lesznek később a galaxisok, csillagok, sőt a bolygók is. Mindez olyan jól illik a megfigyelésekhez, például a háttérsugárzás apró rücskösségeihez, amit a műholdak ténylegesen látnak, hogy a kozmikus infláció mára gyakorlatilag a tudományos fősodor része lett. Na de, és itt jön a fordulat, amit minden jó tudományos történet megérdemel, ez az elmélet sem mentes a saját furcsaságaitól. Az egyik legnagyobb probléma, hogyha az infláció elindult valahol, akkor az soha nem áll meg mindenütt egyszerre. Ez azt jelenti, hogy miközben a mi kis univerzumunk már megnyugodott és szépen tágul tovább, valahol máshol az infláció még mindig tart, újabb és újabb univerzumokat hozva létre. Ezt hívják örökké tartó inflációnak, amelyből következik a multiverzum. Az az ötlet, hogy végtelen számú univerzum létezik, mindegyik más-más fizikai törvényekkel. Ez viszont már kezd sok lenni a jóból. Egyesek szerint ez már nem tudomány, hanem metafizika, hiszen nem tudjuk megfigyelni a többi univerzumot. Mások viszont azt mondják, ha a számítások ezt mutatják, nem söpörhetjük szőnyeg alá. De van itt még egy bökkenő, az infláció sem szünteti meg a szingularitást, vagyis valahol még mindig ott van egy kezdőpont, egy pillanat, ahol az idő és tér megszületett. Vagyis hiába toljuk hátrébb a kezdetet, a kérdés továbbra is ott lüktet, mi volt előtte. És ezzel visszatértünk oda, ahonnan elindultunk. Ezért is kezdtek egyes kutatók másfelé nézelődni, olyan modellek felé, amelyek nem csak megoldják a problémákat, hanem ki is kerülik a kezdet problémáját. És innen jön a következő fejezetünk főszereplője, az ekpirótikus világegyetem, amely nem fúvódik fel, hanem összeomlik, majd újra születik, mint a főnix madár, csak ezúttal kvantummezőkkel és extra dimenziókkal. Ez mondtad, 4. fejezet. A ChatGPT ezt mondta, miben más az ekpirótikus világegyetem? Mi van, ha az ősrobbanás csak egy újrakezdés volt? Ha eddig azt gondoltad, hogy az inflációs modell egy vad és szédítő elmélet, akkor kapaszkodj meg. Az ekpirótikus világegyetem nem csak, hogy új alapokra helyezi az egész kozmoszról alkotott képünket, hanem el is égeti az eddigi fogalmainkat szó szerint. A név nem véletlen ekpirótikus, a görög ekpyrosis szóból ered, ami azt jelenti tűz általi megújulás. Ez az elmélet az ókori görög sztóikus filozófiában is megjelent, ahol úgy hitték, hogy a világegyetem újra és újra elpusztul tűz által, majd újjászületik, egy végtelen ciklusban. A modern fizikusok ezt a képet nem allegóriaként, hanem komolyan vették, és ebből született meg az ekpirótikus kozmológia, egy radikális, mégis elegáns alternatíva az inflációval szemben. De mit is mond pontosan ez az elmélet? Egyszerűen fogalmazva, a világegyetem örökké létezett, csak éppen időről időre összehúzódik, majd újra tágulni kezd. Nincs első ősrobbanás. Amit mi ősrobbanásnak hívunk, az valójában csak az egyik ciklus kezdete, amelyet egy korábbi összeomlás követett. Mint amikor az óceán hullámai egymás után érkeznek a partra, mindig új hullám, mégis ugyanaz a tenger. A különbség az inflációhoz képest az, hogy itt nincs szükség arra, hogy az univerzum szétrobbanjon a semmiből, majd végtelenül felfúvódjon. Ehelyett van egy folyamatos, lassú mozgás, tágulás, majd lassulás, megállás, összehúzódás és újrakezdés. Ez az örök ritmus hozza létre a világunkat. De hogyan történik mindez fizikailag? Nos, itt lép be a képbe egy kulcsszereplő, amivel már az inflációnál is találkoztunk, a szkalármező. Ez egy olyan kvantummező, amely mindenütt jelen van az univerzumban, és egyetlen számmal jellemezhető.
Az infláció során ez a mező idézi elő az univerzum gyors tágulását. Az ekpirotikus modell viszont úgy módosítja ezt a mezőt, hogy ne fújja fel a világegyetemet, hanem szabályozza a ciklikus mozgást. És itt jön a csavar. Ebben a modellben a mező energiája idővel negatívvá válik, ami lassítja, majd megállítja a tágulást, és végül összehúzza a világegyetemet. Az energia ekkor nem tűnik el, átalakul. A mező mozgási energiája sugárzássá változik, amely létrehozza az új anyagot. A tér újra kitágul, a galaxisok újra kialakulnak, és a ciklus kezdődik előről. Ez az elmélet tehát nem csak a problémákat oldja meg, mint a horizont vagy a sík univerzum kérdését, hanem kiiktatja a kezdet szükségességét is. Nincs szingularitás, nincs végtelen sűrűségű pont, nincs kezdeti idő, csak egy végtelenül ismétlődő kozmosz, ahol minden ciklus után új világ születik. És ami igazán lenyűgöző, az ekpirotikus modell ugyanazokat a megfigyeléseket magyarázza meg, mint az infláció, például a kozmikus háttérsugárzás szerkezetét, csak hogy más módon. Nem egy hirtelen tágulás fújta szét a kvantumingadozásokat, hanem az univerzum lassú összeomlása nagyította fel őket, és ebből születnek meg a galaxisok kezdeményei. Az ekpirotikus világ tehát nem robban, hanem összeomlik, és onnan születik újra. Ez a Főnix madár univerzum gondolata. És ami különösen szép benne, minden egyes ciklusban ugyanazok a fizikai törvények uralkodnak, így a világegyetem nem fárad el, nem növeli az entrópiáját végtelenségig, mint a korábbi ciklikus modellekben. Minden új ciklus friss és fiatal, akárcsak egy új élet. Lehet, hogy a mi univerzumunk is csak egy a sok közül, egy újabb hullám a végtelen kozmikus tengerben, és ha így van, az nem csak tudományosan izgalmas, hanem valahol vigasztaló is. A kérdés már csak az, hogyan működik pontosan ez a ciklikusság, milyen mechanizmus vezérli a világmindenség örök visszatérését. Mi adja a világegyetem ciklusait? Létezik egy titkos kozmikus inga, ami újra és újra lendít mindent. A ciklikus világegyetem ötlete már önmagában is izgalmas, de a varázslat akkor kezdődik igazán, amikor megpróbáljuk megérteni, hogyan működik ez a gigantikus kozmikus mechanizmus, mert nem elég azt mondani, hogy összehúzódik és újraindul, a tudomány ennél jóval szigorúbb. A kérdés az, mi mozgatja a világot, mi az az óra vagy inga, ami ciklusonként újraindítja a folyamatot. A kult szó itt egy olyan fogalom, ami talán elsőre kicsit elvon, de valójában elengedhetetlen a modern kozmológiában. A szkalármező. Ezt már korábban is említettük, de most ideje rendesen megismerkedni vele. Olyan ez, mint a világegyetem háttérzenéje. Mindenhol jelen van, nem látszik, nem hallatszik, mégis mindenre hatással van. A skalármező egy kvantummező, amelyhez egyetlen érték tartozik a tér minden pontján, mint egy láthatatlan, mindenre kiterjedő hőmérsékleti térkép. E mező értékének változása és az ehhez társuló potenciál energiája határozza meg, hogy hogyan viselkedik az univerzum. Tágul, lassul, összehúzódik, vagy éppen újraindul. A kozmikus infláció elméletében ez a mező, az úgynevezett inflaton mező, felelős a gyors felfúvódásért. Az ekpirotikus modell viszont úgy formálja át ezt a mezőt, hogy ne robbanást okozzon, hanem szabályos, ciklikus mozgást. Ez olyan, mintha a felfújható légvár pumpáját nem túltolnánk, hanem finoman beállítanánk egy oda-vissza járó ritmusra. De hogyan működik ez technikailag? Képzeld el, hogy a skalármező értéke lassan csökken az univerzum tágulása alatt. Ez a lassú változás kismértékű gyorsulást okoz, ezt érzékeljük ma sötét energiaként. Aztán egy ponton az energia negatívvá válik, és ez már nem tágít, hanem lassít és összehúz. A világegyetem megáll, majd elkezd zsugorodni. Ebben az összehúzódási fázisban a gravitációs energia átalakul a mező mozgási energiájává, olyan, mint amikor egy lejtőn lefelé guruló golyó gyorsul. A skalármező egyre nagyobb lendületet kap, és amikor a potenciálenergia eléri a minimumát, a mező nem ragadott, átlendül rajta, és megy tovább. Ez az a pont, ahol az összehúzódás véget ér, és új fázis kezdődik, az újjászületés. Itt a mező energiája hővé és sugárzássá alakul, amiből új anyag keletkezik. Kvarkok, leptonok, atomok. A tér kitágul, a galaxisok újra formálódnak. És a skalármező visszatér eredeti állapotához, készen egy újabb körre. Ez a mozgás tehát nem egyszeri esemény, hanem végtelenül ismétlődő folyamat, amelyet ugyanaz a mező irányít. Egyetlen kvantummező, ami a háttérben végzi a dolgát, mégis képes arra, hogy egy teljes univerzum sorsát alakítsa. Újra és újra.
Az igazán nagy dobás azonban az, hogy ez a mező képes a korábban említett kozmológiai problémákat is megoldani, csak épp más eszközökkel, mint az infláció. A tágulás helyett az összehúzódás során történik a simítás, a kvantumingadozások erősödnek, de úgy, hogy a méretskálától függetlenül egyenletes rücskösséget kapunk, ez a skála invariancia, amit a háttérsugárzásban ma is látunk. Sík lesz az univerzum, mert az összehúzódás kisimítja a görbületeket, és nincsenek mágneses monopólusok sem, mert az összehúzódás nem jár extrém hőmérséklettel. És talán a legszebb az egészben, nincs szingularitás, nincs olyan pont, ahol a téridő elromlik, a ciklus nem kezdődik, és nem ér véget, csak körbejár. Egyetlen mező, egyetlen energiatér, és mégis egy örök univerzum motorja. Persze jogosan kérdezheted, na de honnan jön ez a mező, miért épp ilyen az energiája, és biztosan csak mezőkről van szó, nincsen ebben valami kozmikus trükk. Nos, erre válaszul érkezik a következő fejezet, amely egy még vadabb elméletet mutat be a bránok világát, ahol a mi univerzumunk nem több, mint egy membrán, amely időnként összeütközik egy másikkal, és ebből lesz az új világegyetem. Mi történik a világegyetem összeomlása során? Lehet, hogy a vég nem megsemmisülés, hanem újjászületés. Amikor a legtöbb ember azt hallja, hogy az univerzum összeomlik, az első gondolat valami katasztrofális kozmikus apokalipszis. Galaxisok egymásba roskadnak, csillagok egymásnak ütköznek, a téridő eltorzul, egy sötét, végső halálvízió. De az ekpirótikus modell ezt a végzetes összeomlást nem tragédiaként, hanem újjászületési lehetőségként értelmezi. Ez az elmélet azt állítja, hogy az összeomlás nem véget vet mindennek, hanem megteremti az új ciklus alapjait. Olyan ez, mint az ősszel lehulló falevelek, látszólag elmúlás, valójában a következő tavasz táptalaja. Na de mi történik valójában, amikor a világegyetem összehúzódni kezd? A ciklus ezen szakaszában a tágulás lelassul, majd teljesen megáll. Ezt nem valami kívülről jövő parancs okozza, hanem a skalármező energiájának fokozatos változása. Ahogy az előző fejezetben láttuk, a mező értéke idővel csökken, és amikor az energia negatívvá válik, az gravitációs hatásként kezd viselkedni, nem tágít, hanem húz. A világegyetem tehát elkezd lassan zsugorodni. Fontos, itt nem egy viharos összeomlásról van szó, hanem egy nagyon lassú, finoman szabályozott összehúzódásról. Olyan, mint egy hatalmas szimfónia lassuló zárótétele. Nem robbanás, hanem visszahúzódás. És közben valami egészen különleges történik. A gravitációs energia átalakul. Ahogy az univerzum zsugorodik, a tér egyre sűrűbbé válik, és ez az energia átáramlik a skalármezőbe. A mező lendületet kap, és ez az energia egyre nagyobb szerepet játszik a folyamatban. A kvantumfluktuációk, amelyek addig apró zajként voltak jelen, felerősödnek, és meghatározó struktúrákká válnak. Ezekből lesznek később a galaxisok magvai. De van itt valami még elképesztőbb. A ciklus mélypontján, amikor az univerzum a legkisebb méretű történik meg a fordulópont, ez nem egy szingularitás, nem egy végtelen sűrűségű pont, épp ellenkezőleg. Mivel az ekpirótikus modellben a maximális hőmérséklet és sűrűség korlátozott, az univerzum nem omlik össze egy végtelen állapotba, ehelyett a skalármező mozgási energia ekkor hővé és sugárzássá alakul, és ez a felszabaduló energia létrehozza az új világegyetemet. Ez az a pont, amit mi ősrobbanásként érzékelünk, de valójában ez csak egy ciklus kezdete. A tér újra tágulni kezd, a sugárzásból anyag formálódik, majd jönnek a csillagok, galaxisok, és újra kezdődik minden. Eközben nincs szükség mágneses monopólusokra, mert a hőmérséklet nem ér el olyan extrém értéket, ahol ezek a részecskék létrejöhetnének. A horizont probléma is megoldódik, mert a lassú összeomlás során a különböző régiók újra kapcsolatba léphetnek egymással, elég idejük van rá, hogy egyensúlyba kerüljenek. És a sík univerzum kérdése is megoldódik, mert az összehúzódás a legkisebb görbületeket is kisimítja. Ahogy egy légüresre szívott fólia rásimul mindenre. Talán a legszebb rész mégis az, hogy a ciklusok között nincs igazi különbség. Nem arról van szó, hogy minden új ciklusban nagyobb a világegyetem, vagy más szabályok uralkodnak. Minden egyes körforgás ugyanúgy zajlik, mint az előző. Ez óriási különbség a régi ciklikus modellekhez képest, ahol az entrópia minden alkalommal nőtt, és a múltban valamikor muszáj volt egy első ciklusnak lennie. Itt nem. Itt a kozmikus inga örökké lenghet oda-vissza.
végtelen ciklusokkal kezdőpont nélkül. Ez az elképzelés nem csak tudományosan elegáns, hanem filozófiailag is lenyűgöző. A vég itt nem a pusztulás, hanem a kezdet előszobája. Az összeomlás nem bukás, hanem a következő felemelkedés záloga. És ha már a vég és a kezdet ennyire összefonódik, akkor adódik egy újabb kérdés. Mi van akkor, ha ez az egész nem is a mi univerzumunkban történik, hanem valami még nagyobbnak a részei vagyunk? Jönnek a bránok, dimenziók és egy teljesen új kozmikus szint. Mi történik a ciklus nagy csattanása után? Lehet, hogy az ősrobbanás csak egy dimenzió közti ütközés volt. Képzeld el, hogy a világegyetem nem más, mint egy hatalmas végtelen lemez, egyfajta kozmikus membrán, ami egy még nagyobb térben lebeg. Ez nem science fiction, hanem egy valódi fizikai elmélet része, amit a Húr elmélet inspirált, és ami választ adhat arra, mi is történik pontosan a ciklus legmélyebb pontján, az ősrobbanás után. Ez a kép a bránok világa, ahol a mi háromdimenziós univerzumunk plusz az idő csak egy szelet, egy sokkal nagyobb, többdimenziós térből. Ezt a teret a kutatók bulknak nevezik, vagyis egyfajta kozmikus háttértérnek, amelyben más bránok, más világok is lebegnek, és igen, ezek a bránok ütközhetnek is egymással. Az ekpirótikus modell egyik verziója szerint pontosan ez történik a ciklusfordulónál. Nem a világegyetem omlik össze önmagába, hanem egy másik brán, egy rejtett univerzum közelít hozzánk, majd nekiütközik a mi bránunknak. Ez a kozmikus karambol nem megsemmisítés, hanem egy gigantikus energialöket. Ez hozza létre a sugárzást, az anyagot és a tágulást, amit mi ősrobbanásként érzékelünk. Ez a dimenziók közti csattanás adja az új ciklus nyitányát. De mitől olyan izgalmas ez az elképzelés? Először is a skalármezőt, ami az egész ciklust irányítja, ebben a modellben úgy is lehet értelmezni, mint a két brán közti távolságot. Ahogy a bránok közelednek egymáshoz, úgy csökken a mező értéke. Az energia egyre sűrűbb, míg végül az ütközés megtörténik. A csattanás során a mozgási energia hirtelen felszabadul, és ez a forrása az új világegyetem sugárzásának és anyagának. Másodszor a kvantumfluktuációk, ezek az apró, véletlenszerű rezdülések nem az ütközés után jönnek létre, mint az infláció esetében, hanem már a bránok mozgása közben. A rejtett bránon keletkező hullámzások miatt a különböző részei más-más időpontban érkeznek a mi bránunkhoz. Ez apró eltéréseket okoz az új világegyetem indulásának pillanataiban, ebből lesznek az anyag sűrűsödései, a galaxisok és a kozmikus háttérsugárzás rücskösségei. És most figyelj, ez a verzió is megoldja az összes korábban említett problémát, csak épp nem inflációval, hanem ütközéssel. A horizont probléma, a bránok már régóta léteznek, így volt idejük kiegyenlíteni a hőmérsékletet, mielőtt összeütköztek. A sík világegyetem, a bránok laposak, mint a papírlap, és ha a látható univerzum egy ilyen bránon születik, akkor eleve sík lesz. A mágneses monopólusok, az ütközés nem jár végtelen hőmérséklettel, így ezek az egzotikus részecskék nem keletkeznek. Mindez egy olyan képet rajzol elénk, amelyben a mi univerzumunk nem egyedüli, nem kivételes, hanem csak egy a sok közül, amely egy magasabb dimenziós térben lebeg. És az életünk, a bolygónk, a galaxisunk mindössze a következmény egy bráncsóknak, egy interdimenzionális puszinak, ami kozmikus méretű anyag és energia lökettel indította el a világot, amit ismerünk. És hogy mennyire tudjuk mindezt ellenőrizni, ez a nagy kérdés. Egyelőre a különbség az infláció és az ekpirótikus modell között nagyon apró részletekben rejlik. Például a gravitációs hullámok frekvencia spektrumában, vagy a háttérsugárzás polarizációja. De az biztos egyik elmélet sem elvetendő csak azért, mert furcsa. A világegyetem maga is furcsa, de ettől gyönyörű. Szóval, ha legközelebb azt kérdeznéd, hogyan született a világegyetem, lehet, hogy a válasz nem egyetlen pontban keresendő, hanem két bránban, amelyek épp egy új világot hoztak létre. És ez felvet egy újabb, még merészebb kérdést. Lehetséges, hogy az ekpirótikus ciklus nem csak tudományosan, hanem valószínűségileg is legalább olyan erős, mint az infláció, vajon melyik a valódi valóság? Miközben ennek az egésznek a húrelmélethez. Lehetséges, hogy a világunk csak egy hártya a dimenziók óceánjában. Emlékszel még a korábbi brános példára, arra, hogy a mi világegyetemünk egyfajta kozmikus lemez, ami egy nagyobb térben lebeg? Nos, ez nem önálló agymenés, hanem egy szigorúan elméleti, ám rendkívül összetett keretrendszer része, az úgynevezett M-elmélet, ami a húrelmélet egyik kiterjesztése.
A húrelmélet alapgondolata az, hogy az anyag legkisebb építőkövei nem pontszerű részecskék, hanem parányi rezgő húrok. Ezek különböző rezgési módjai adják a részecskék különböző tulajdonságait, így lesz a húr rezgéséből elektron, kvark vagy foton. De van itt egy csavar, ez a modell csak több dimenzióban működik. Egészen pontosan 10 vagy 11 téridő dimenzióra van szükség ahhoz, hogy az egyenletek értelmet nyerjenek. De hova bújtak ezek a dimenziók? A válasz: össze vannak csavarodva. Olyanok, mint egy hajszálvékony sodrony, amit nem lát szabad szemmel, mert túl kicsi. 3 térdimenziót látunk, hozt, szélességet és magasságot, meg az időt, de a többi el van rejtve. Ettől még hatással lehetnek ránk, és főleg lehetőséget adnak kozmikus trükkökre, amik a brános világot is lehetővé teszik. És itt lép színre az ekpirotikus modell. Ugyanis ez az elmélet azt feltételezi, hogy a világegyetem ciklikus újjászületését a bránok mozgása okozza, amelyek az M-elmélet keretein belül értelmezhetők. A mi univerzumunk egy látható brán, egy 3-dimenziós téridő hártya, amely egy magasabb 4-dimenziós térben, a bulkban lebeg, ezen kívül van egy rejtett brán, ami szintén létezik ugyanebben a bulkban, és időnként nekünk jön. Ez az ütközés nem csak fizikai robbanás, hanem egy teljes kozmikus restart. A rejtett brán mozgását, vagyis a felénk való közeledését leírhatjuk egy skalármezőként, amely csökkenti az energiát, majd a csattanáskor hirtelen felszabadítja azt, ez szinte tökéletesen visszaadja mindazt, amit eddig a ciklikus modellről tudtunk, csak éppen magasabb dimenziós nyelven. Ez a bránkép nem csak látványos, de hasznos is. Lehetőséget ad arra, hogy összekössük a kozmológiát a kvantumgravitációval. Ez pedig a szent grál a modern fizikában, mert eddig a nagy elméletek, mint az általános relativitás elmélet és a kvantummechanika alig-alig tudtak közös nevezőre jutni. A bránokon alapuló ekpirotikus modell viszont egy közös nyelvet kínál, ahol a kozmikus ciklusok, az anyag keletkezése és a dimenziók együtt lélegeznek. Ráadásul ez a kép egy új szintre emeli azt a kérdést, hogy mi is valójában a világegyetem. Ha a mi világunk csak egy brán, és a létezésünk egy interdimenzionális ütközés következménye, akkor vajon vannak más bránok is? Más világok? Más törvényekkel? Az M-elmélet ezt nem zárja ki, sőt, valójában ezt jósolja. Természetesen ez az elmélet is tartalmaz olyan elemeket, amelyeket ma még nem tudunk közvetlenül igazolni, de nem is ez a legnagyobb probléma, hanem az, hogy túlságosan sok mindent lehet vele magyarázni, ezért sok tudós úgy véli, hogy az M-elmélet jelenlegi formájában inkább egy elméleti szuperstruktúra, semmint konkrét tesztelhető fizikai modell. Mégis az ekpirotikus elméletet nem lehet elválasztani a húrelmélet világától. Ahogy egy város nem létezhet a térképe nélkül, úgy ez a ciklikus világegyetem sem állhat meg a magasabb dimenziók feltételezése nélkül. És hogy akkor most melyik a valódi univerzumkép? Az inflációs multiverzum, vagy a bránok között pulzáló örök világ? Ez a nagy kérdés, ami a következő fejezet középpontjába kerül. Mennyire hihető az ekpirotikus modell, és vajon tényleg versenyben van-e az inflációval? Tényleg hihető ez az egész? Van esélye az ekpirotikus modellnek az inflációval szemben? Amikor egy elmélet ennyire merész, ennyire fantáziadús és ennyire kozmikus, az ember önkéntelenül is felteszi a kérdést, oké, de mennyi ebből a science és mennyi a fiction? Az ekpirotikus modell valóban lenyűgöző, megmagyarázza a világegyetem eredetét kezdet nélkül, kiküszöböli a szingularitást, megspórolja a mágneses monopólusokat, és stílusosan zárja rövidre a horizont és sík problémákat. De vajon elég mindez ahhoz, hogy komolyan vegyük? A tudományban nem az a kérdés, hogy valami szép vagy megnyugtató, hanem az, hogy megfigyelhető, tesztelhető és prediktív. És itt kezdődik az igazi versenyfutás az ekpirotikus és az inflációs modellek között. Kezdjük a hasonlóságokkal. Mindkét elmélet skálainvariáns fluktuációkat jósol, vagyis azt, hogy az anyag sűrűség ingadozásai, amelyekből a galaxisok kialakultak, minden mérettartományban hasonló rücskösséggel jelennek meg. Ezt valóban látjuk a kozmikus háttérsugárzásban, szóval mindkét modell eddig pipa. Megmagyarázza a nagy léptékű simaságot és síkságot egyik felfújással, a másik összehúzással és újraindulással. Kerüli a mágneses monopólusokat, és egyik sem jósolja, hogy ezek ma tömegével elő kellene forduljanak. Jó, ezt sem látjuk, szóval megint pipa. A döntő különbségek ott kezdődnek, ahol a részletek jönnek.
Az inflációs modellek sokszor örök inflációt jósolnak. Ez azt jelenti, hogy a világegyetem egyes részei örökké felfúvódnak, és közben újabb és újabb buborék univerzumok jönnek létre, mindegyik saját fizikai törvényekkel, állandókkal, dimenziókkal. Ezt hívjuk multiverzumnak. Ez az elképzelés elméletileg következik az inflációs modellekből, de közvetlenül nem tesztelhető, és emiatt sok kutató kényelmetlenül érzi magát. Ezzel szemben az ekpirótikus modell elkerüli a multiverzumot, sőt egyetlen örök világegyetemet ír le, amely ciklusokban él és újul meg mindig ugyanolyan fizikai törvények szerint. Vagyis sokkal gazdaságosabb elmélet, kevesebb feltevésből, kevesebb csodaanyagból dolgozik. Filozófiailag is vonzóbb sokak számára, mert nem kell minden elképzelhető világot valósként elfogadni. De jön a nagy kérdés, hogyan lehet őket megkülönböztetni? Itt kerülnek képbe a gravitációs hullámok. Mindkét modell szerint az ősi világegyetem tele volt ilyen hullámokkal, téridőrezgésekkel, amelyek úgy terjedtek, mint egy vízbe dobott kavics gyűrűi. De az inflációs hullámok magasabb frekvenciájúak, míg az ekpirótikus modellek inkább alacsony frekvenciájúakat jósolnak. És hogy mit látunk ebből? Egyelőre sajnos semmit. A mai gravitációs hullámdetektorok, mint például a LISO, nem elég érzékenyek ahhoz, hogy ezeket az ősi jeleket kiszűrjék, de egy nap nem is olyan távoli jövőben épülhetnek olyan műszerek, amelyek ezeket a kozmikus zúgásokat képesek lesznek meghallani, és akkor talán eldől, melyik modell írja le pontosabban az univerzum születését. Addig is csak annyit mondhatunk, az ekpirótikus modell minden szempontból játékban van, nem alacsonyabb rendű az inflációnál, sőt, vannak előnyei. A skalármező, amit használ, nem igényel finom hangolást, vagy legalábbis nem többet, mint az inflációs mező. A ciklikusság nem csak működik, de logikusan is illeszkedik a természet többi ismert ritmusához, évszakok, sejtciklusok, bolygók keringése, és most már talán maga az univerzum is. A tudományban ritkán lehet véglegesen dönteni, de az biztos, hogy ha egyszer sikerül gravitációs hullámokkal belehallgatnunk a világegyetem hajnalába, az többet mond majd minden filozófiai elmélkedésnél. És ha akkor kiderül, hogy igazuk volt azoknak, akik szerint a világ örök és ciklikus, nos, az egy olyan pillanat lesz, amit nehéz lesz nem pátosszal ünnepelni. De addig is van még egy utolsó kérdés. Mit jelent mindez ránk nézve? Mit kezdhetünk egy örökké visszatérő univerzum gondolatával, emberek, halandók, egyetlen ciklusnyi időben? Vége van vagy sem a világegyetemnek? Mit jelent számunkra az örökké visszatérő kozmosz? Állj meg egy pillanatra, nézz körül. Gondolj bele abba, hogy amit most átélsz, ez a pillanat, ez a gondolat, ez a lélegzet, lehet, hogy már megtörtént egyszer, vagy 10 000-szer, vagy végtelenszer. Ha az ekpirótikus modell igaz, akkor a világegyetem nem kezdődött és nem is ér véget. Csak ciklusok vannak. Tágulás, lassulás, összehúzódás, újjászületés, ebben a kozmikus örök körforgásban a jelenünk csak egy fázis, akár csak egy tavaszi szél, egy hullám a parton, egy pillanatnyi szikra az örökké égő tűzben. Ez a gondolat egyszerre lehet félelmetes és felszabadító. Félelmetes, mert elveszi a kezdet varázsát. Nincs nagy pillanat, amikor lett valami a semmiből, nincs egyedisége az első világnak. Amit ősrobbanásnak hittünk, az lehet, hogy csak egy bránok közti ütközés volt a sok közül. A mi szeletünk az idő tortájából. De felszabadító is, mert megmutatja, hogy a világ önmagában teljes. Nincs szükség kívülről jövő teremtő erőre, nincs szükség időn kívüli kezdetre. A világegyetem magát hajtja, magát újítja meg, mint egy végtelen dallam, amely minden refrén után visszatér a kezdő akkordhoz és újra felcsendül. Mit jelent ez ránk nézve emberekre? Azt jelenti, hogy nem vagyunk idegenek ebben a ciklusban. Mi magunk is ennek a ritmusnak a részei vagyunk. Minden sejtünk, minden gondolatunk, minden érzelmünk, ez a világegyetem formálta őket. Egy korábbi ciklus porából épültek fel a csillagok, azok belsejében születtek a nehezebb elemek, ezekből álltak össze a bolygók, majd az élet, és végül mi. Lehet, hogy valaha volt egy másik mi, egy másik ciklusban, egy másik galaxisban, egy másik bránon, és ez a lehetőség bármilyen távoli is összeköt minket az örökké valósággal. És még valami, ez a ciklikus világkép felelősséget is ad. Mert ha minden újra kezdődik, akkor minden döntésünk, minden tettünk, bármennyire parányinak tűnik is, lenyomatot hagyhat a következő világokban. A sors nem előre megírt, de a következmények örökölhetők, mint egy kozmikus DNS,
ami továbbadja önmagát új és új világoknak. Talán soha nem tudjuk meg biztosan, melyik kozmológiai modell írja le legpontosabban az univerzum sorsát, talán egyik sem tökéletes, de az ekpirótikus világegyetem gondolata egy dolgot biztosan ad nekünk, egy mély, örök ritmust, egy világegyetemet, ami nem zárójel, hanem kör, nem robbanás, hanem dobbanás, és benne mi nem egyszeri csoda, hanem része egy végtelen történetnek. És talán ez elég is, talán elég annyit tudni, hogy a kozmoszban minden újra és újra megszületik, ahogy mi is kérdésekkel a fejünkben és csillagporral a szívünkben. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ezen a különleges kozmikus utazáson. Ha eljutottál idáig, akkor valószínűleg téged is ugyanúgy lenyűgöz a világegyetem titokzatos ritmusa, mint engem, és ez már önmagában is csodálatos dolog. Nagyon kíváncsi vagyok a gondolataidra. Mit gondolsz az ekpirótikus világegyetemről? Hiszel a végtelen ciklusok lehetőségében? Írd meg kommentben, beszélgessünk róla. Egy ilyen mély téma pont attól válik még izgalmasabbá, ha közösen gondolkodunk rajta. Ha pedig úgy érzed, szívesen támogatnád a munkámat, és részese lennél a NetTanár közösség belső életének, akkor nézd meg a csatornatagság lehetőségét, ott külön tartalmak, közös ötletelések és exkluzív előzetesek várnak rád. Ne felejts el feliratkozni, megnyomni azt a kis harangot is, hogy értesülj a következő tudományos kalandról, és ha még nem tetted, kukkancs bele a többi videómba is. Rengeteg izgalmas téma vár rád az idő természetétől a kvantum furcsaságokig. Találkozzunk a következő videóban, addig is maradj kíváncsi és fedezd fel a világ csodáit.